Himnusz emlékhely és turisztikai központ 8,5 milliárd forintos fejlesztés Szatmárcsekén. Tanszerbeszerzési hajrá. A tapasztalatok szerint a szülők nagy része a nyár utolsó hetére hagyja az iskola kezdéshez szükséges eszközök beszerzését. Újra otthon, hazatér a Nyíregyháza Spartacus, a Spari vasárnap 17:45-től a Fehérvár FC-t fogadja, és a találkozónak az új városi stadion ad otthont. Himnusz emlékhelyet és turisztikai központot építenek 8,5 milliárd forintból Szatmárcsekén. A Kölcsei Televízió híradóját látják. Köszöntöm Önöket! A kormány és a település önkormányzata a közelmúltban írta alá az együttműködési megállapodást. Az egykori Kölcsei kúria helyén egy kulturális intézmény részeként jön létre a Himnusz emlékhely és az új Kölcsei Ferenc emlékkiállítás. A csónakfejfás temetőben sétálva jelenleg is hallani különféle idegen nyelveken megszólaló turistákat. Csoma Zoltán Szatmárcseke polgármestere elmondta, a faluba igen sok turista érkezik, és a fejlesztés sokat segít majd abban, hogy az még vonzóbb turisztikai célponttá váljon. Gyakorlatilag azt szerettük volna, és ebbe találtunk partnert Magyarország kormányában, hogy Szatmárcseke, ugye Himnusz és Kölcseitől elválaszthatatlanként egy ilyen kis fénypontja, ahogy már nevezték is, a magyarságnak, aki szíve csücske legyen, és ezzel kapcsolatban, amit tudtak, illetve amit tudtunk, egy szép projektbe összeállítottuk, és nagy örömünkre végül is a kormány ezt támogatásra alkalmasnak ítélte, és gyakorlatilag ez egy másfél éves munka következménye, ha mondhatom így, hogy előlegeztek úgymond nekünk egy 8,5 milliárdos összeget a komplex Himnusz 200 fejlesztési terveinkre. A Himnusz emlékhely komplex fejlesztése több területet érint majd különféle módokon. Ennek a projektnek úgymond van egyszer olyan két lába, hogy egyházi, illetve önkormányzati lába van, és maga a projekten belül egy másik része pedig van, ami a turisztikai fejlesztéseknek, és van, ami közvetlenül a magyarság emlékezetének a himnuszhoz kapcsolódik. A fejlesztés fontos része a műemléki csónakfejfás református temető felújítása is, mondta el Csoma Zoltán. A csónak alakú fejfás temetőben vagyunk, ami Európában, illetve a világon is egyedülálló. Ugye itt található Kölcsei Ferencnek a síremléke, mellette a Kölcsei család több tagja is ide van eltemetve. Gyakorlatilag itt lesz egy fejfa rekonstrukció, keresünk családtagokat, régen elszármazottakat fejfa kicserélése okán. Ha nem találunk, akkor is a kidőlt fejfákat valamilyen konzerválásnak fogjuk alávetni, és a belső részén is, tehát újak utak lesznek felújítva, illetve a református temetőben nincs külön ravatalozó, még egy ilyen építkezés is folyik majd. A idevezető úton pedig a temető kapuján egy turisztikai információs pontnak nevezett projektelem fog létrejönni, gyakorlatilag parkolóval, mosdóval, ami ugye nagyon nagy elmaradásunk ezen a téren, és ha összejön, még akár egy kerékpáros kölcsönző is épülhet itt. Önkormányzati részről a legnagyobb turisztikai fejlesztés a Kölcsei Ferenc turisztikai központot érinti majd, ahol 50 fő befogadására képes szálláshelyet alakítanak ki. Továbbá a régi kultúrház és annak környéke alakul át teljes egészében az elkövetkezendő 5-6 évben. Több tűzesethez kellett kivonulniuk csütörtökön a tűzoltóknak Szabolcs-Szatmár-Bereg vármegyében. Teljes terjedelmében égett egy kis busz a leállósában az M3-as autópályán, Ófehértónál. A Baktalóránházi hivatásos tűzoltók vonultak a tűzesethez, gyors sugárral fékezték meg a lángokat. Kommunális hulladék égett egy családi ház kertjében, mély teleken. A tűz több szomszédos kertre átterjedt, és 2 hektáros területen égett a száraz fű, az avar és az ajnövényzet. A csengeri önkormányzati tűzoltók kéziszerszámokkal és gyors sugárral fékezték meg a tüzet. Ibrányban 25 négyzetméteren égett a kaszáló, amelyet a település önkormányzati tűzoltói oltottak el. Egy családi ház tetőszerkezete és több helyisége égett teljes terjedelmében Nyíregyházán, a Pannónia utcában. A tűzesethez több járművel a vármegye székhely hivatásos tűzoltói vonultak ki.
A lángokat 4 vízsugárral oltották el. Az épületben a mennyezet több helyiségben beszakadt. Bár az üzletek egész nyáron széles skálán kínálják az iskolakezdéshez szükséges termékeket, a tapasztalatok szerint a szülők döntő többsége az utolsó hétre hagyja a taneszközök beszerzését. Árak tekintetében csak minimális eltérés van a tavalyihoz képest. Egy első osztályos gyermek felszerelése könyvek nélkül közép árkategóriában 15 ezertől 30 ezer forintig terjed. Ez volt a vonalas, ez pedig a kockás. Ebből is valami? Igen. Autós, motoros? Az is jó. Focis? Az is. Ebből hányat? Ebből is 4. 4-et? Jó. Meg még egy autós, mi szó hozzá. Jó lesz? Jó, köszönöm szépen. Szívesen. Egy tanástalan szülőnek segítenek ebben a nyíregyházi írószerűzletben, hiszen gyakran a szakemberek jobban tudják pontosan, mire van szüksége az iskolakezdésre váró gyerekeknek. Egy első osztályos tanulónál például egyáltalán nem mindegy, hogy hogyan fogja a ceruzát. Háromszögletű, csúszásgátló résszel rendelkezik, nem tudja rosszul fogni a ceruzát. Tanárnak is könnyebb, és a gyereknek nagyobb a sikerélménye. És akkor ezen belül, ez például 2 vészceruza, de ugyanebből a márkából tudunk adni HB-set, B-set, 2B-set, H-sat. Tehát ez itt például idáig végig grafitceruza. Itt, hogyha ha a szülő elmondja a szakszerű eladónak, hogy milyen a gyerek, mennyire nehéz a keze, mennyire könnyű a keze, akkor mi tudunk olyan írószert adni neki. Vagy például nagyon fontos, balkezes gyerek. Balkezes olló. Nagyon nem mindegy, hogy akár egy technika órán egy gyereknek van-e sikerélménye, mert nem tud a vonalon belül maradni egy balkezes, egy jobbkezes ollóval. Bár az üzletek egész nyáron széles skálán kínálják az iskolakezdéshez szükséges termékeket, az elmúlt évek tapasztalatai szerint a szülők nagy részre az utolsó hétre hagyja a taneszközök beszerzését. Átalakultak évek során a vásárlói szokások. Először az alakított át, hogy a cégek adtak beiskolázási támogatást. Ez már egyre kevesebb, ezért rávárnak a szülők, még egy kicsit strandolnak, még egy kicsit üdülnek, és aztán jön az utolsó hét, amikor mi maradt meg a nagyobbik gyerektől, mi az, amit cserélni kell, és akkor beindul a hajsza az iskola kezdési tanszerek után. Szűcs Mihály elmondta, tapasztalatai szerint nagyon sok családnak nehézséget jelent egyszerre finanszírozni az írószereket, éppen ezért apránként szerzik be azokat. Hozzátette, hogy árak tekintetében csak minimális eltérés van a tavalyihoz képest, de az infláció ezen a területen is megérződik. Az iskolatáskák fajtájukat tekintve széles skálán mozognak. Vannak olyan ergonomikus, orvos által javasolt elsőosztályos iskolatáskák, vannak egyszerű hátizsákjaink, ezt így megmondani nem lehet. Nagyon sok iskola például azt mondja, hogy költözzön be hétfőn a gyerek, majd pénteken pedig hazaviszi azt, amire szüksége van. Nem lehet általánosítani, hogy kimondottan iskolatáska vagy esetleg hátizsák, ezt mindenkinek magának kell eldöntenie. De nem csak a fajtát illetően, hanem az ár tekintetében is széles a termékpaletta. A vásárló igényeitől függően az 1800 forintos hátizsáktól egészen a 39 000 forintos ergonomikus kialakításúig várakoznak a táskák a boltok polcain. A szakember szerint az első osztályos gyermek felszerelése könyvek nélkül közép árkategóriában megközelítően 15 000 forinttól 30 000 forintig terjed, de akár a 40-50 ezret is elérheti. Különleges kísérletre vállalkozik a Petkupa folyótisztító versenye. Ezúttal nem egy, hanem 2 folyószakasz megtisztítását tervezik 13 csapattal, több mint 50 kenu kíséretében, 320 résztvevővel. Az 5. Bodrogi, 12. Tiszai Petkupa egy összevont verseny lesz, amely Sárospatakról indul, majd Bodrog-Olaszi, Olaszliszka, Szegi érintésével jut el a Tiszáig, hogy aztán egészen Tiszalökig takarítsa a folyók mindkét partját. Ezeken a szakaszokon mindkét folyó ártere hatalmas mennyiségű hulladékot rejt. Tavaly a Bodrogon és a Tiszán összesen 17 tonna szemetet gyűjtöttek a petkalózok, melynek körülbelül 60%-a a gondos szelektálásnak köszönhetően visszakerült az anyagkörforgásba.
Miklósa Erika operaénekes és Szamosi Szabolcs orgonaművész Ave Maria című koncertjét hallhatta a közönség csütörtökön a Nyíregyházi Római Katolikus templomban. A hangversenyen Bach, Weber és Fauré muzsikája csendült fel. Az Orgonapont sorozat koncertjeit hagyományosan augusztusban szervezik meg országszerte. A hangversenyek célja, hogy a forró nyári napokon a templomok hűvösében minőségi programokat kínáljanak mindazoknak, akik az igényes szórakozást kedvelik. A hangszerek királynőjét, az orgonát a Nyíregyházi Magyarok Nagyasszonya Társszékesegyházban Szamosi Szabolcs orgonaművész szólaltatta meg. Igyekszünk a magas minőséget és a könnyedséget egyúttal biztosítani a hallgatóságnak, és ebben az is segít bennünket, hogy népszerű, ismert dallamokat válogatunk össze, megszólal a két legismertebb Ave Máriánk, két Pie Jézu tétel, két nagyon különböző requiemből, és ezen kívül Erika kedves dalai még az utolsó csokorban, és én pedig az orgonán próbáltam a legnépszerűbb műveket megtalálni, úgy mint Sármári Vidor tokkátáját, ami egy pompás befejező darab. A koncert indítására és a közepére pedig egy Bach C-dur tokkáta, adagio és fuga hangzik el. A hangversenyen Miklósa Erika kedvenceiből válogatott. Nem csak klasszikus, hanem modern szerzők dallamai is felcsendültek. Az opera énekesnő szerint mindig különleges érzés templomban énekelni. A helyszelleme dolgozik, nyilvánvalóan, főleg ha az ember hívő hisz, akkor felemeli. Valahogy, nem tudom, mindig valahogy közelebb érzem magam a Jóistenhez. Nyilván az is teszi, hogy ez a környezet tényleg varázslatos. Az orgona szó varázslatos, egy teljesen más hangszer, mint egy zongora vagy egy zenekar. Úgyhogy ez mindig más érzés, különleges érzés. Szamosi Szabolcs orgonaművész, a Filharmónia Magyarország Kft. Ügyvezetője is egy szemében. A 2024-25-ös évad bérletes hangversenysorozatának műsora már ismert. Amint azt a nyíregyháziak megfigyelhették, évről évre igyekszünk még különlegesebb programot összeállítani, így lesz ez a következő esztendőben is. Itt lesz a MÁV szimfonikus zenekar, a Budapesti Fesztivál zenekar, az Orfeó zenekar és a Purcell kórus, a barokk műfaj, barokk klasszikus zene legkiválóbb képviselői hazánkban, és a fesztivál zenekar mellett az Anima Muzicé Balázs Jánossal, valamint természetesen a Szabolcsi Szimfonikus Zenekar, amely minden évben vendége a bérletünknek. Az első bérletes hangversenyen novemberben a MÁV szimfonikus zenekart hallhatja majd a közönség a Nyíregyházi Kodály Zoltán Általános Iskola nagy termében. Ütemesen halad a készpénzmentes fizetés biztosító berendezések telepítése a Volánbusznál, már minden harmadik autóbuszon elérhető az elektronikus fizetés, ősz végéig pedig a tervek szerint a társaság valamennyi helyközi járatának fedélzetére felkerül a POS terminál. Ezek nem csak a bankkártya, hanem a fizetése alkalmas applikációval rendelkező okos eszközök használatát is lehetővé teszik. Aki nem tudja menetjegyét elővételben megváltani, annak is gyorsabb, egyszerűbb így, hiszen nem kell készpénzt, apró pénzt magával vinnie. Két buji fiatal alkotása is díjazott lett az idei Alkos Szabadon pályázat közel 500 alkotása közül. A 23 festményből és rajzból álló kiállítás jelenleg Debrecenben, Veszprémben és Nyíregyházán látható, később Rómába, az Egyesült Államokba és Barcelonába viszik majd, novemberben pedig árverésre bocsátják a műveket.
Az utolsó képek is a helyükre kerültek a Nyíregyházi Kálai Gyűjtemény udvarán. Az Alkos Szabadon Alapítvány idei pályázatában arra kérte a 8 és 20 év közötti fiatalokat, ecsettel vagy ceruzával vessék papírra kedvenc sportolójukat, sportágukat vagy sportélményüket. A harmadik pályázat tematikáját a nyári olimpiai játékok és a futball Európa-bajnokság iklette. Ezzel pedig több mint 500 gyereket tudtak megmozgatni a szervezők. A Magyar Kulturális Intézeti Hálózat révén meghirdettük azokban az országokban is, ahol kulturális intézettel rendelkezik Magyarország, ez 24 országot jelent még Magyarországon kívül, és még Oroszországból is érkeztek hozzánk képek, de az tény, hogy túlnyomó többségben Magyarországról érkeztek a pályaművek. Közülük 23 díjazott lett, például Orosz Kamilla kézilabda meccset ábrázoló jelenete, vagy Rátvai Sára Forma 1-es ütközést megjelenítő képregényszerű alkotása. Mindkét lány bújról adta be pályázatát. Az eredeti alkotásokat gondosan őrzik a pályázat kiírói, a nyomatokból viszont számos városban készítettek kiállítást. Júliusban már láthatták a pályaműveket Tarcalon, Győrben és Siófokon, jelenleg pedig Debrecenben, Veszprémben és Nyíregyházán várják a sport és a művészet szerelmeseit. Nagyon szerettük volna azt, hogy a Vidor Fesztivál keretén belül mi is jelen legyünk egy időszaki kiállítással. Ennek apropóján a Kulturális és Innovációs Minisztérium megkeresésére, illetve az Alkos Szabadon Alapítványnak a megkeresésére bevállaltuk ezt az egyhetes kiállítást, amely többen sport témájában mutatja be azokat az alkotásokat, amelyeket fiatalok, iskolások készítettek. A jelentkezés során a képek mellé azt is le kellett írni a fiataloknak, mi inspirálta őket az alkotásra. A belső indítatás mellett azonban az első helyért járó díj is komolyan megmozgatta a készítőket. Mind a három korosztály első helyezettje Rómába utazhat. Szeptemberben egy hétre Rómába utazunk, és az ottani Magyar Kulturális Intézet nagy lelkű felajánlása révén ott is alhatnak a gyerekek az intézetben, abban, azokban a szobákban, annak az épületnek a falai között, ahol Molnár C. Pál vagy éppen Abba Novák alkotott, akkor, amikor a római időszakát élte kint. És ott még lesz egy kiállításuk is, tehát az eredeti művekből körülbelül két héten keresztül a római közönség is láthatja majd ezeket az alkotásokat. A tervek szerint ezután az Egyesült Államokba és Barcelonába viszik a tárlatot. A Te sportélményed című időszaki kiállítás azonban most még Nyíregyházán van, és a Vidor Fesztivál ideje alatt szeptember 1-jéig ingyenesen megtekinthető a Kálai Gyűjtemény udvarán. Visszatér a városi stadionba a Nyíregyháza Spartacus. A Spari az NB1 ötödik fordulójában a Fehérvár FC-t fogadja, és a találkozónak immáron az új stadion ad otthont. A mérkőzés vasárnap 17 óra 45 perckor kezdődik. Itt még a régi volánpályán edzenek a Spari játékosai, vasárnap azonban már a városi stadion gyepére fut ki a csapat. Az élvonalba egy évtized után visszatérő nyíregyháziak 4 mérkőzést játszottak eddig, de egyiket sem hazai környezetben. A nyitányon Mezőkövesden fogadta a másik újoncot, a Győrt, Tímár Krisztián együttese, és 2-1-re megnyerte a mérkőzést. Következett az MTK Budapest elleni idegenbeli találkozó, amely a fővárosiak 3-0-ás győzelmével végződött. A Puskás Akadémia elleni meccsen felcserélték a pályaválasztói jogot a csapatok, így felcsúton kapott ki 3-1-re a Spari. Legutóbb pedig Pakson szenvedett 2-1-es vereséget a Nyíregyháza, amely 3 szerzett pontjával a 11. helyet foglalja el a 12 csapatos mezőnyben. A vasárnapi ellenfél a Fehérvár FC eddigi mérlege 1 győzelem, 2 döntetlen és 1 vereség. Az így szerzett 5 pont a 6. helyhez elegendő. A két csapat eddig 22 NB1-es meccséből 16-ot a székesfehérváriak nyertek, 3 mérkőzésen nyíregyházi győzelem született, 3 találkozó pedig döntetlennel zárult. A Nyíregyháza Spartacus Fehérvár FC mérkőzés vasárnap 17 óra 45-kor kezdődik az új városi stadionban. Az ötödik forduló egyébként meglehetősen csonka lesz, 3 találkozót is elhalasztanak a Ferencváros, a Paks és a Puskás Akadémia nemzetközi kötelezettsége miatt. Így az Újpest, Debrecen és a Diósgyőr Kecskemét meccset láthatják még a hétvégén a szurkolók. Vasárnap Ajkán lép pályára a kisvárdai futballcsapat. Révész Attila 6. helyen álló együttese az NB2 5. fordulójában látogat a 14. ajkaiakhoz. A forduló további párosítása a következő.
BVSC, Zugló, Szentlőrinc, Csákvár, Békés Csaba, Soroksár, Budapest, Honvéd, Kozár, Misleny, Vasas, Tatabánya, Budafok, Kazinc, Barcika, Gyirmót és Mezőkövesd, Szeged. Kedves nézőink, iradunk végén jöjjenek főbb híreink még egyszer röviden. Himnusz emlékhely lesz Szatmárcseke. A fejlesztés célja, hogy 21. századi körülmények között fogadjanak majd csoportokat, zarándokokat, annak érdekében, hogy azok tovább éltessék Kölcsey Ferenc kultuszát és a szatmárcsekei értékeket. A beruházás 8,5 milliárd forintból valósul meg az elkövetkezendő években. Elindult a tanszervásárlási hajrá. A vásárlók igényeitől függően az 1800 forintos hátizsáktól egészen a 39000 forintos ergonomikus kialakításúig válogathatnak az iskolatáskák között. Az árak tekintetében csak minimális eltérés van a tavalyihoz képest, mivel sok családnak így is nehézséget jelent egyszerre megvásárolni az írószereket, ezért apránként szerzik be azokat. Az NB1 5. fordulójában visszatér otthonába a Nyíregyháza Spartakusz. Timár Krisztián 11. helyen álló együttese a 6. Fehérvár FC-t fogadja. A mérkőzés vasárnap 17:45-kor kezdődik a Városi Stadionban. Ennyi fért a mai híradóba. Önök augusztus 23-án pénteken a Kölcsey Televízió híradóját látták. Ne feledjék, szombaton a Krónikával, vasárnap pedig Gazdasági Héttel várjuk majd önöket, friss hírekkel pedig legközelebb hétfőn jelentkezünk. Addig is, ha van kedvük és idejük, látogassanak el weboldalunkra. Én már a munkatársaim nevében is köszönöm figyelmüket, jó pihenést a hétvégére. Viszontlátásra! A hétvégére visszatér a kánikula. Szombaton napos, száraz idő lesz, délutántól némileg több fátyol felhővel. A legmagasabb nappali hőmérséklet 31 és 37 fok között alakul. Vasárnap nagy rész derült, napos időre van kilátás, csak fátyol felhők lehetnek az égen. Csapadék nem lesz, délután 33-38 fokra számíthatunk.